Na tegyük fel a kezünket, mutassuk meg a világnak, hogy mi mit szeretünk. Nem érdekes, hogy ronda, csak ott legyen nála a cucc. Figyelj! Megkérnélek benneteket, hogy a sajtó képviselőjének csonkoljuk meg! Ez az igazi! Úgyis legyújják. Beszedett a pecsában egy lány, azt hiszem, hogy ő volt a legrondább. Rámakaszkodott úgy, mint a pogáncs, s azt kívánta, hogy menjek le hozzá. Jövök, baby, hello! Jöjjön hozzám minden ronda lány, Ott vagyok! szép csajokat úgyis legyújják. Jöjjön hozzám minden ronda lány, szép csajokat úgyis legyújják. Nem kell járnom a pecsába már, de kell. Az én kis mindig megtalál. S nem kell félnem, hogy valahol lekúrják. Hűsége, A hűsége garantált. Jöjjön hozzám minden ronda lány, szép csajokat úgyis legyújják. Jöjjön hozzám minden ronda lány, szép csajokat úgyis legyújják. halljam, hogy jöjjön hozzám minden. Én rólam jöjjön. Jöjjön hozzám minden ronda lány, szép csajokat úgyis legyújják. Nagyon-nagyon szépen köszönjük. Hát tudjátok, az az igazság, hogy a férfi ember életét egy nő meghatározza. Tehát akárhogy is próbálkozunk mi férfiak a teremtés koronái lenni, azért a nőknél van az irányító cucc. Így van, lányok? A lányok pontosan tudják, hogy minket úgy lehet irányítani, ahogy hát úgy náluk van a cucc. Na mindegy, a lényeg az, hogy a magányos férfi dala következik 1983-ból. Nagyon sok a magányos férfi az utóbbi időben. Tegye fel a kezét, kérek világítást rájuk, hogy magányos férfiak, tegyék fel a kezüket, tessék! Lányok, nagyon szomorú, hogy itt nevetgéltek. Nem nevetgélni kell, meg kell osztani a cuccot. Ugye, fiúk? Bizony. Nem mennek, akkor nem kell elmennie az útszélére, nézelődnie. Hát, ha van egy komplet. Szóval,
A lényeg, a zongoránál Hírleman Berci tanár úr,